Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a csatornámon 2022-ben is, és ha már itt tartunk, akkor engedjétek meg, hogy boldog új évet kívánjak. Sok sikert és kitartást mindenkinek, aki magyarul szeretne megtanulni az új évben. Tudom, hogy nem egy könnyű nyelv, de kitartással és odaadással sikerülni fog, úgyhogy ne adjátok fel, kitartást, hajrá! A tavalyi év vége felé láthattátok, hogy meghívtam pár olyan szemét a csatornámra, akik magyarul tanulnak, és hát 1, 2 vagy 3 éve már tanulnak magyarul. Elbeszélgettünk, megosztották a véleményüket, a tapasztalataikat, a nehézségeiket, és a részemről sokszor elhangzott ugyanaz a kérdés, hogy hogyan tanulnak új szavakat, milyen módszert használnak, nehéz a magyar szavak megtanulása, vagy könnyű, és ha ilyen válaszokat kaptam, nézzük vissza őket. Szókincs. Ez, Igen. ez a legnehezebb magyarul. És hogy tanultál szavakat például? Nagyon szavak nagyon furcsák, és én ezt a shadowing csináltam, amikor kezdtem. Aha. És ez nagyon segített a kiejtéssel, és így tudtam tanulni, mert a magyar szókincs elég furcsa, és nem tudok ilyen egyszerűen tanulni szavakat. Nyelvtan nagyon nehéz, de a legnehezebb nekem a szókincs. Mit használsz ahhoz, hogy például, hogy szókincset gyarapítsd, hogy szavakat tanuljál, mit használsz, mi a módszered? Ankivel tanultam flashcards, igen, Aha. és szerintem 10 új szót tanultam naponta. Egy videót néztem YouTube-on, és próbáltam kontextusban tanulni a szót. Úgyhogy Ankivel tanultam ezt a szót, és utána újra néztem a videót, és memorizáltam a szavakat. Amit hallhattátok, láthattátok, nem könnyű új szavakat megtanulni, sem Dylannak, sem Camille-nak. Említettek olyan módszereket, hogy shadowing, vagy flashcardsok használata, Enki segítségével, stb. Ezek mind nagyon jó módszerek, és biztos ti is használjátok őket. Én is használtam, én is próbáltam használni őket, nem olyan gyakran, de mindenképp szerintem egy jó ötlet, egy jó módszer. Viszont mi van akkor, hogyha van egy másik módszer, vagy hát mondhatni úgy egy alkalmazás, ami megkönnyíteni a magyar szavak megtanulását. Én most erről az alkalmazásról szeretnék beszélni. Meg is mutatom, hogy néz ki. Az alkalmazás neve Picture Dictionary, tehát egy képes szótárról van szó, és azért is szimpatikus számomra ez az alkalmazás, mert ugye minden szóhoz társítva van egy kép, és így nagyon könnyű megjegyezni a szavakat, memorizálni őket, mert mindig tudjuk társítani őket egy képhez. Így néz ki az alkalmazás kezdő oldala. Láthatjátok itt a zászlók, azok a nyelveket jelentik ugyebár, ezek a nyelvek érhetők el jelenleg az alkalmazásban. Kiválasztom a magyar nyelvet, mert minket az érdekel, és azután egy ilyen felületre kerülünk, ahol 4 menüpontot láthatunk. Ráklikkelek a témakörök menüpontra, és itt láthatjátok, hogy témakörönként több szó jelenik meg. Összesen, ha jól tudom, 4500 szó van az alkalmazásban, 4500 szót lehet megtanulni, és ezek kategóriákra, témakörökre vannak osztva, ami szerintem nagyon megkönnyíti a megtanulásukat. Itt görgetem lefele, nézzük csak, válasszunk ki egy témakört, például munka kategóriában is kiválasztom a munkahelyet,
és klikkeljünk rá a View opcióra, nézzük, mi történik. Cég vagy vállalat. Ezt lejátszom még egyszer, mert lehet nem hallottátok. Cég vagy vállalat. Tehát hallhatjuk a kiejtést magyarul, és ugye láthatjuk az angol megfelelőjét. Központ vagy székhely. Nagyon jó, ugye nagyon kreatív képeket láthattok, és szerintem ezért is könnyebb megjegyezni a szavakat, mert mindig van hozzájuk, mindig tartozik hozzájuk egy kép. Állás vagy munka. Nagyon jó, ezzel el tudtok játszadozni, tényleg mindenkit arra buzdítok, hogy töltse le az alkalmazás, használjátok, és amit elfelejtettem mondani, és nagyon fontos, hogy ingyenes, teljes mértékben ingyenes, nem kell érte fizetni. Lehet, hogy a felülete, én szerintem nagyon felhasználóbarát, sokan gondolhatjátok azt talán, hogy lehet, hogy túl egyszerű a felülete, és hát szimpla mondhatni, de szerintem pont ebben rejlik a nagyszerűsége is, könnyen használható, nem lehet eltévedni benne, és szerintem minden nagyon egyértelmű. Ugye vannak hallás utáni szövegértés, vagy hát mondhatni ugye lejátsza a hangot, kiejti a bizonyos szót, és akkor ki tudjuk választani, hogy ez milyen szónak is felel meg. Mi is volt még egyszer? Bónusz vagy prémium. Prémium, bónusz, hát igen, ez könnyű. Juttatások. Juttatások, nagyon hasznos szó. Benefits angolul. Nagyon jó, és így tovább, és így tovább. Fordítás alapján is ugye lehet új szavakat tanulni, ezért is nagyon szeretem. Salary, az magyarul mi? Fizetés. Fizetés. Nagyon jó, nézzük tovább. Pay rise, fizetés emelés. Fizetés emelés. Nagyon jó. Tehát több módszert használ az applikáció ahhoz, hogy új szavakat tanuljunk meg. Amit látjátok, a munkahely kategóriában 26 szót tudtok megtanulni, és ez többféleképpen. Hallás utáni gyakorlás által, fordítás által, és a többi opciót, ugye van helyesírás is, ezeket persze ti mind kitapasztalhatjátok. És hát igen, ez lenne az, amit meg szerettem volna mutatni. Van ugye egy olyan menüpont, hogy gyakorlás, itt a már megtanult szavakat lehet gyakorolni, ugyanúgy hallás után, vagy fordítás alapján, stb. Én is használom ezt az applikációt, minden nap igyekszem 5-10 percet eljátszadozni vele. Én ugye oroszul tanulok, és ugye nem a magyar verziót használom, hanem az oroszt. Még amit meg szeretnék mutatni, az a weboldaluk. Megtalálhatjátok a linket a weboldalukhoz a leírásban. A videó alatt megtalálhatjátok a linket, be fogom másolni, és mutatom is, így néz ki a weboldaluk. Itt olvashattok egy rövid leírást az alkalmazásról, láthatjátok a jellemzőiket, tehát több mint 200 témakör van az alkalmazásban, több mint 4500 szó, ugye jelenleg angol, német, orosz és magyar nyelven lehet tanulni, és igen, itt láthatjátok röviden, hogy is néz ki az alkalmazás. Láthatjátok, hogy mindig vannak képek társítva a szavakhoz, és ez az, ami nagyon szimpatikussá teszi az alkalmazást. Meg persze a tény, hogy ingyenes, teljesen ingyenes. Olvashattok röviden a csapatról is, kik állnak a projekt mögött, 3 fős csapatról van szó, egy programozóról, egy angol tanárról és egy orosz fordítóról. Ők találták ki ezt az alkalmazást, ők a feltalálói, mondjam úgy. Rendben. Ezt szerettem volna elmondani nektek, remélem, hogy ti is használni fogjátok az alkalmazást, töltsétek le, és mindenképp írjátok meg a kommentben, hogy mi a véleményetek, mit gondoltok róla, hasznos-e vagy nem, tényleg bármilyen vélemény szívesen olvasok.
Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy 2022-ben is velem tartotok, és igen, még egyszer boldog új évet, sziasztok!